amikor terhes lettem a második babánkkal, akkor, és elkezdtem azon gondolkozni, hogy akkor most hogyan legyen a szülés, akkor egy ilyen elég ilyen döntésképtelen helyzetbe találtam magamat, mert hogy az előző szülésemnél az egy otthonszülés volt, és ott volt egy olyan komplikáció, amire így tökre nem számítottam, hogy egy nagyon hosszú vajudás után, meg egy nagyon hosszú kitolási szak után megszületett az első kislányom, és utána, amiután kijött a méhlepény, ezután volt egy ilyen elég erős vérzés. Akkor ott kaptam oxitocint a bábáktól, meg infúziót, de hogy ott volt pár perc, amíg így nagyon megjelent bennem a halálfélelem, meg a páromban, Andisba is. És szerintem ezt az élményt a szülés után, miután ez így megoldódott, ez az erős vérzés, meg aztán így nem lett belőle komplikáció, meg baj, hogy utána nagyon-nagyon szép volt, ahogy így együtt tudtunk lenni hárman, miután megszületett Emma, és amikor terhes lettem, és másodszor, és gondolkoztam a szülésen, akkor azt éreztem, hogy ezt a részét nagyon, nagyon szeretném megtartani, ahogy ott vagyunk így egymásnak, és hogy tényleg abban olyan erő volt magában a találkozásban is, amikor megszületett, meg utána, hogy itt magunkra maradtunk, hogy azt így nagyon szerettem volna továbbvinni. De hogy azt a részét viszont, hogy volt egy ilyen tök erős félelem bennem, hogy mi van, hogyha itt mondjuk másodjára nagyobb baj lesz, az meg így egyre erősebb lett bennem, és emiatt egy ilyen nagyon döntésképtelen állapotba kerültem, hogy szerettem is volna otthon szülni, de közben így féltem is. És akkor így elkezdtem ezzel kicsit így tudatosabban foglalkozni, meg akkor kerestem egy dúlát, aki ilyen perinatális tanácsadó is, és akkor vele elkezdtünk egy ilyen szülés feldolgozást csinálni. Igen, és akkor is szépen lassan megszületett a döntés, hogy akkor szeretnék megint otthonszülést, és azt hiszem, így nekem az volt a legnehezebb, ami bennem maradt, hogy ezt így azt éreztem, hogy minthogyha tényleg én valamilyen rosszat csinálnék azzal, hogy emellett döntök, vagy hogy akkor ez egy felelőtlen döntés. Igen, ez a felelőtlenségérzés volt talán bennem így az egyik legmeghatározóbb. És igazából tényleg nem találtam olyan intézményt, ahol így a kettő, tehát hogy ahol így biztonságban is érzem magam teljesen, meg ahol így érzelmileg is azt érzem, hogy az történik, ami egy ilyen nagyon-nagyon fontos kapuban, mint a szülés, hogy így ott így történnie kell, és hogy ilyen nincsen. Illetve mondjuk, hogyha a fővárosban élnénk, akkor ott lehet, hogy lenne, de mivel az tőlünk több, minimum 1 órás autóútra volt, ez így ki volt zárva. És akkor megszületett a döntés, és akkor egy másik bábával vettem fel a kapcsolatot, akivel egyébként szintén volt egy ilyen érzelmi ráhangolódás, mivel elég így későn hoztam meg ezt a döntést, tehát már szerintem bőven túl voltam félidőn, mert alapból is így bábát is necces volt találni, de hogy én úgy értettem, hogy neki így pont jó az időpont, vagy hogy kvázi így nincs más. Vagy én nem tudtam arról, tehát azt gondoltam, hogy ha elvállal, akkor elvállal. És akkor vele volt egy ilyen tök erős folyamat szintén, hogy így azt éreztem, hogy így érzelmileg így rám tudott hangolódni, vagy hogy volt több ilyen beszélgetés, meg találkozás, meg neki is említettem hogy a félelmeimet. És
40 pluszodik, nem tudom, 2-3 nap körül felhívott, de akkor már éreztem, hogy ott így van, tehát hogy ott így előfordulhat, és mondta is utána a telefonban, hogy mert hogy mostanában sokan nem szültek, és akkor ilyenkor szokott az lenni, hogy akkor egyszerre fognak többen szülni, mert az ő kismamái közül. És akkor egyébként Andris nagyon, nagyon mérges lett, vagy nagyon kikelt magából, hogy ezt így hogy csinálhatja meg, vagy hogyha elvállal, akkor miért nem úgy vállal el, vagy nem tudom. Én meg akkor így úgy voltam vele már, hogy azt hiszem, tehát, hogy egyrészt ott minden nap egy plusz egy hétnek tűnt már, így a 40. hét után, vagy egyrészt így volt bennem ilyen izgatottság is, hogy már így vártam nagyon, hogy megszülessen. Vagy szóval, hogy azt éreztem, hogy hát ez még így kijöhet jól is, vagy szóval nem számoltam azzal a lehetőséggel, hogy nem lesz jó, de aztán ez történt, hogy tényleg egyszerre indultak meg a szüléseink, és hogy akkor, amikor én jeleztem, hogy szerintem ezek a fájások, ezek 40 plusz 6. napon egyébként, akkor mondta, hogy hát most már egy másik szülésnél van, és hogy akkor nem fog tudni jönni. A lényeg, hogy én akkor ott így elkezdtem tényleg vajudni, és akkor szóltam a dúlának, és akkor ő ki is jött, és az egyébként egy ilyen gyönyörű élmény volt, meg az előző szülésemhez képest, meg így pláne, hogy itt egyszerűen így volt ritmusa a vajudásomnak, meg így a fájdalom, az így a 10 annyi volt tényleg, vagy tehát, hogy egyszerűen egy ilyen, szinte egy ilyen kellemes élményként maradt meg, hogy ilyen halvány fények vannak otthon, csinált nekem ilyen melegvizes, forró, vagy ilyen forróvizes muskotásra és borogatást, mindig, amikor így jöttek a fájások, és akkor azt így a derekamhoz tette, és az ilyen annyira durván jó volt, hogy szóval tényleg ez a rész ilyen gyönyörű élményként maradt meg bennem. És amúgy volt bennem szerintem egy olyan, hogy így nagyon nehezen indultam el. De hát nyilván el kellett indulni, és amikor szerintem nagyjából ilyen 5 percenként jöttek a fájások, amikor elindultunk. És akkor már csak ketten mentünk be a kórházba, és akkor még így leültem a fenekemre, de éreztem, hogy én így nem tudok így itt megülni. Úgyhogy akkor így megfordultam az anyósülésen, így megfogtam a támláját, és akkor elhagytuk az almádi táblát, és akkor elfolyt a magzatvíz. Na, szóval, hogy elfolyt a magzatvíz, és akkor én így éreztem, hogy így nagyon durván így megindul a feje, vagy szóval, hogy így éreztem, hogy így ilyen turbótempóba kapcsolt a dolog. Akkor én közben már szóltam az Andrisnak, hogy én így érzem, hogy jön a baba, és akkor ő így nem hitte el először, csak így ment tovább. És amikor jött ez a második ilyen nagyon erős fájás, és így oda nyúltam, akkor éreztem a haját. És akkor mondom, hogy de érzem a fejét, és akkor már elhitte, és akkor tök jó volt, mert neki eszébe jutott, hogy akkor így hívjam a mentőket, és mondom, hogy igen, akkor ez így szóval ez így nagyon jó volt, hogy ilyen higgadt volt, meg cselekvőképes. És akkor aztán lekanyarodtunk, egyébként egy autómosóban még ott valakik ott így mosták az autót reggel hajnal 6-kor, ők így ezt így végignézték szerintem. Ott így leáll egy kocsi ilyen vészparkolással. És akkor az Andris átjött az anyósülés, akkor így beült mögém, és akkor közben már ugye beszéltünk, tehát hogy már ugye hívtuk a mentősöket, aki kiküldte a mentősöket, ő meg közben a vonalban maradt, és akkor így magyarázta, hogy akkor hogyan csináljuk. De közben én meg így azt már így tudtam, hogy ez itt jönni fog magától. És akkor közben megérkeztek a mentősök is, tényleg egyébként szerintem durván 3-5 percre lehetünk a kórháztól. Tehát, hogy így ők is elég gyorsan odaértek. És akkor ők kiszállították meg előlem az Andris, és akkor ők viszont nem fértek be oda, mert ilyen nem fértek be oda. Úgyhogy akkor ki kellett szállnom a lábam között a Janka fejével, vagy hát akkor még nem tudtam, hogy Janka, mindegy, és akkor így át kellett szállnom a hordágyra, akkor arra így felmásztam, és akkor utána betoltak a mentőautóba, akkor beengedték az Andrist, mert először nem akarták, de aztán így
aztán beengedték, és akkor ő ott volt a fejemnél, én akkor ott így 4 kézláb voltam, és akkor jött még egy ilyen tolás, és akkor így kín volt. És akkor egy ilyen rohadt nagy megkönnyebbülés érzés. Tehát, hogy azért ez így nyilván nagyon gyors volt, de hogy azért így feszített, vagy nem tudom. Tehát, hogy egy ilyen, az ilyen jó megkönnyebbülés érzés volt, amikor megszületett, és hogy ott így nem akarták rám rakni a legelején, mert hogy így hűvös volt, és hogy akkor, de mondtam, hogy hát, hogy így rakjanak rá egy takarót, vagy valami, vagy szóval, hogy így én is itt aggódtam, és szegény így meg fog fázni. De hogy nem rakták rám, hanem valami hővédő fóliát kerestek ott, és akkor az így meglett, és akkor szegényt így belerakták egy ilyen nejlomba, és akkor úgy rakták így rám. Akkor közben Andris is így, tehát hogy azért volt ebbe így is, tehát hogy egy ilyen hatalmas erő volt így is, amikor így megszületett meg, hogy Andris ott volt velem szembe, szóval egy ilyen tök intim volt az egész, minden körítés ellenére, és akkor ő is ott így elsírta magát, ahogy megszületett, és akkor még így elvágta a köldögzsinort is. De hogy aztán volt egy ilyen, szóval, hogy ott így nem nagyon lehetett meg ez az ilyen örömünk, vagy ez az érintetlenség, amit egyébként annyira meg akartam adni így a második szülésnél is. Hogy azt még megvárták, hogy kijöjjön a méhlepény, és akkor utána viszont akkor így egyből így cselekedni kellett, meg ott így ügyezni, hogy akkor hogy legyen. Én meg így éreztem, hogy nem vagyok most olyan állapotban, hogy akkor most így mondjam, hogy de hogy így tök jó lenne, hogyha most rajtam maradhatna, vagy nem tudom, hanem még akkor még én éreztem azt, hogy így szívességet, és nyilván, tehát hogy nyilván egy óriási segítség, hogy voltak a mentősök, vagy hogy így azt hiszem, hogy így végül biztonságban éreztem magam. És amikor beértünk a kórházba, akkor ott viszont így valahogy az első pillanattól ilyen nagyon rideg fogadtatásban volt részünk. Mert hogy nem, ja, igen, az volt, hogy így kérdezték, hogy a méhlepény így egybejött, és akkor mondták a mentősök, hogy igen, de hogy minthogy ezt így nem hitték volna el, és akkor ott így csináltak egy ilyen betadinos méhkaparás, vagy nem tudom, egy ilyen fertőtlenítő kimosást, ami sokkal jobban fájt, mint a szülés. És akkor így emlékszem, hogy ott így szerintem nagyobbakat kiabáltam, mint a szülés közben, mert tehát, hogy tényleg nagyon fájt, és akkor ott meg csak ilyen tök érzékelenül mondta, egyébként doktornő volt, hogy lazuljon már el, és akkor közben meg ugye elvették tőlem a Jankát, és akkor azon is meg így kettőnk között ült, akkor ott így nyektette őt a szülésznő, nem tudom, hogy akkor ilyenkor feltétlenül ugye le kell mosdatni, meg akkor nem tudom, ott a szemével miket csináltak, és akkor az Andris meg ilyen ártatlanul, vagy hát ő tényleg nem volt szerintem ezzel úgy képbe, így kérdezte, hogy ezeket így miért kell, mert hogy neki erről tényleg nem volt tapasztalata, és akkor, hogy így valahogy így válaszolt a csecsemés, hogy hát ez így muszáj, vagy kötelező, vagy nem tudom. És akkor mondta, jó, csak nem tudtam el, hogy így az előző gyerekünk otthon született. És akkor innentől kezdve volt egy ilyen csomagom, hogy az első gyerekét otthon szülte, és utána meg így a másodikat az autóba, hogy ez egy ilyen valami nagyon gázos nő lehet. És aztán rá is írták a papíromra, a tollal, hogy autóban szült. És akkor így állt hozzám mindenki. Na, nagyon más élmény volt, és talán a legrosszabb az volt, hogy közben hallottam, ahogy így a kisbabánk így nagyon sír, és akkor és nekem így, nem tudom, szerintem 10 perc múlva mondjuk így nagyon, mert közben kaptam szerintem infúziót is, hogy így szóltam, hogy így pisilnem kell, és akkor éppen reggeliztek a másik szobába, és akkor így kikiabált, hogy nem tudok még várni 5 percig.
És akkor 4 óra múlva így kijött valaki, és akkor így felültetett, és ahogy felültem, úgy egy kicsit így megszédültem. És akkor így kérdezte, hogy rosszul van anyuka, rosszul van anyuka, és akkor mondom, igen, így most megszédültem egy kicsit. Hogy akkor nem adhatjuk oda a gyereket, akkor nem képes ellátni, értse meg, hogy akkor maga nem képes ellátni a gyerekét. És akkor így éreztem, hogy itt elkezdődik valamilyen nagyon furcsa ilyen harc, vagy hogy így nem egyértelmű, hogy akkor így most ő hozzám tartozik, hanem hogyha nekem bármi támogatásra szükségem van, akkor az így azzal fog járni, hogy én egy ilyen nyomoréknak vagyok tekintve, aki nem tudja ellátni a gyerekét, ezért nem kaphatom meg a gyerekemet. Nem az, hogy így akkor segítünk magának kimenni, pisilni, vagy akkor szóljon, ha úgy van, mert mondta is, mert hogy külön szobák vannak, mi nem tudunk csak úgy rohangálni kvázi, vagy nem tudom, tehát, hogy mindegy, és akkor mondtam, hogy akkor nem vagyok rosszul, és akkor utána anyusnak el kellett menni, és akkor engem áttoltak ahol így a csecsemés osztályra. De hogy így végig így az ő kezükbe volt a Janka, és így akárhányszor így jeleztem, hogy így megfoghatnám, vagy nem tudom, hogy így nem. Tehát, hogy így nem, az így, mint hogyha nem is tudom, mint hogy az ő tulajdonuk lenne, vagy ráadásul ilyen elég kiégett mozdulatokkal. Tehát, hogyha is sírt, akkor így nem próbálták megnyugtatni, vagy ilyenek, hanem akkor is sírt, és ő meg így tartotta, mint egy ilyen darab zsák, vagy nem tudom. De hogy az volt a lényeg, hogy akkor még neki vért kell venni belőle, megállapítani, hogy így, mivel hogy ugye autóban szült, vagy nem tudom, született, hogy akkor nincs valami fertőzése, vagy nem tudom, akármi. Amire még azt is mondtam, hogy oké, de hogy én így jeleztem, hogy szeretnék ott lenni a vérvételen. És akkor azt mondták, hogy azt inkább ne. És akkor így mondtam, hogy de inkább igen. És akkor de azt inkább ne. És akkor mondom, de én szeretnék ott lenni. A homlokából vettek vért, ami nekem ilyen nagyon szokatlan volt, mert hogy így úgy tudom, hogy a sarkából is lehet, vagy szoktak, vagy nem tudom, az, hogy mondjuk szopizás közben a sarkából, az már itt, tehát hogy az így nagyon, nagyon messze van innen a szemlélet, de hogy így még így rá is kérdeztem, hogy nem a sarkából szoktak, és mondták, hogy ez jobban fáj neki, mindegy. De hogy még mielőtt így a fecskendőt így tartotta a kezébe, és akkor én ott így álltam, és akkor így még így rám nézett előtt, hogy ezt akarja maga végignézni. És akkor így, tehát egyszer volt ilyen tökre megalázó, meg ilyen degradáló, meg tehát egy szerencsére én tudtam, hogy ez nekem miért fontos, vagy hogy igen, én ezt akarom végignézni, még akkor is, hogyha nem segíthetek rajta, és akkor is, hogyha sírni fog, és láthatom, és nem tudom, nekem ez akkor is fontos, hogy ott legyek, ráadásul, hogy így biztos vagyok benne, hogyha nem vagyok ott, akkor jobban döfködik, vagy nem tudom, tehát hogy akkor még érzéketlenebbül nyúlnak hozzá. És akkor ez így megvolt, és akkor utána így kiküldtek. És akkor én ki is mentem, és akkor így kérdeztem, hogy mikor hoz, vagy nem is tudom, hogy ott így mi történt utána, vagy hogy így minek kell ott történnie utána, mert végigmondta az egyik csicsi. Most ez itt nálunk protokoll, lehet, hogy az otthonszülésnél ilyen nem volt, de itt protokollok vannak, itt ezeket így kell csinálni. És akkor visszamentem a szobámba, és szerintem legalább 1 óra eltelt, mire én így újra így bekopogtam oda a szobába, hogy akkor így és akkor jó, igen, mindjárt, és akkor tényleg utána már hozták 5 perc múlva, és akkor bejöttek szerintem 3-an, és akkor én így végre, tehát így tényleg így magamhoz így ragadtam, vagy nem tudom, tényleg. Tehát, hogy így pont az ellenkezője történt, mint amit így. Ami lehetett volna. Na, szóval, hogy akkor így odaadták, és akkor így emlékszem, hogy így akarom így tenni a mellemhez,
és így egy ilyen kéz így benyúl oda, de még, tehát, hogy még az se volt, hogy így nem tudom, próbálkozok ott fél óráig sikertelenül egy szofiztatással, vagy bármi, hanem hogy csak így ösztönösen így rakom oda a mellemhez, és akkor így benyúl egy kéz, és így össze akarja csípni a mellbimbómat, és akkor így rácsaptam, de tényleg akkor már így kijött belőlem az ilyen vadállat, vagy hogy annyira ilyen, az egész ilyen illúzió romboló volt, meg ilyen, gondolom, így segíteni akar, de hogy annyira érzéketlenek erre, még ha a jó szándék is vezérelte, akkor is, tehát hogy így, na, szóval, hogy akkor biztos akkor is hülyének néztek, és akkor így ott maradtunk ketten, szóval akkor tényleg így magunkra maradtunk, kb. Segítséget sem tudtam kérni, mert hogy így tőlük hogyan, vagy nem mint hogy kellett volna, csak hogy így, tehát hogy nem volt az a légkör, ami az ilyen nyugalmas, gyermekágyas időszakban így tök jó, hogyha megkap egy nő. Délután bejöttek az Emma, meg Andris, és akkor én ugye nem tudtam, hogy nem lehet az ajtón túl kivinni a kisbabát, de ugye meg a csecsemőosztályra nem jöhetnek be, tehát hogy ott így vagy csak én tudok találkozni a többiekkel, és akkor addig a baba ott így egyedül van, vagy megkérhetem a nagyszerű csecsemősöket, hogy vigyázzanak rá, vagy akkor nem tudok találkozni velük, de én ezt nem, tehát hogy én tényleg nem tudtam erről a szabályról, és akkor én így a látogatási időbe kitoltam, és akkor az tényleg ilyen tök, legalább így annyi jutott, vagy az ilyen tök szép volt, akkor ott így hogy akkor ott így négyen voltunk együtt, még hát a folyosón is, de hogy így az egy ilyen nagyon erőt adó találkozás volt amúgy. Egyszer csak így kijön egy ilyen csecsemő, és akkor így rámordibál, hogy Noémi, hát maga már a második gyerekét szülje, nem tudja, hogy szüli, nem tudja, hogy nem lehet kivinni, vagy hogy maga már tudhatná, hogy ilyet itt nem csinálunk. Akkor én nagyon magamra, vagy magunkra maradva éreztem magamat, meg így azt éreztem, hogy tökre nem tudok rá se hangolódni, mert így a Janka is akkor egy ilyen darab baba volt így néha a kezemben, tök erősek voltak ezek is, hogy így, ja, igen, szóval ezt éreztem ott, és jött a másnap reggel, és jön az osztályvezető nőgyógyász főorvos, meg a vizit, és akkor bejön, és akkor kérdezi, hogy vizelet, széklet volt, és akkor mondom, igen, jó, akkor holnap hazamehet. És akkor így mondom, hogy én úgy tudom, hogy tehát én azt beszéltem meg itt, hogy akkor már ma megkapja az oltást, meg minden, és akkor úgy utána így haza tudunk menni. És akkor nem, majd csak holnap. És akkor mondom, de hát miért? Ne borítsam fel itt a 16 ember munkáját, holnap mehetek csak haza. Szóval, hogy ott így azt éreztem, hogy ott így állnak hatan, én meg ott így egyedül, ott így vitatkozom egy ilyen főorvossal, csak arra emlékszem, hogy akkor már így kimentek, és én még így kimentem a folyosóra, és akkor így mondtam, így szerintem így félig sírva, de hogy így jogom van hazamenni, vagy ezt az egyet tudtam, hogy így jogom van hazamenni. És akkor egyszer csak így benyit a szobámba, visszajött egyedül ez a főorvos, és akkor így ilyen mondatot mondott nekem, hogy lehet otthon szülni, lehet autóban szülni, de ha a kórház segítségét kérem, akkor én itt ne borítsam fel 16 ember munkáját, és akkor így fogadjam el itt a protokollt, meg ami itt van, hogy akkor én maradjak itt holnapig. Én mondtam neki, hogy maga szerint én egy autóban szerettem volna szülni, vagy hogy így. De hogy ez az egész tényleg szerintem erről a 72 óráról szólt, hogy ők akkor kapják meg a teljes összeget ugye utánam, hogyha én ott 72 órát letöltök, és hogy így csak erre tudtam gondolni, hogy ezért volt ez ennyire fontos, mert hogy semmi más nem indokolta tényleg, hogy ott kelljen maradni. Szóval csak 2 napról volt szó, de hogy tényleg minden önbizalmamat így sikerült elvenni ott. Vagy hát amúgy nem sikerült, de hogy így nagyon kikezdték. Meg talán
ez a része a legnehezebb, hogy ezek tényleg ilyen megismételhetetlen pillanatok, és hogy szóval lehet bármennyire, nem tudom, egy kórház romos, vagy akármi, de hogy ezek inkább ezek az ilyen emberi részei fájtak nagyon, hogy tényleg legtöbb helyzetben úgy éreztem, hogy csak így az a lényeg, hogy valahogy én így, hogy akin így a hatalmukat így lehet gyakorolni. És akkor még így utólag jött annak az érzése, hogy akkor a bába most így nem ért rá, vagy hogy akkor így összetolódtak a szülések, hogy ez meg így annak a fájdalma, hogy feléjük egyébként az ő rendszerük felé azt hiszem, hogy egyen megbocsátóbb vagyok, de hogy tökre működésképtelen sokszor, mert hogy túlvállalják magukat, nem érzik így a határokat, és akkor ez is felhasználói szint, vagy szóval felhasználói szinten, de hogy ilyen, szóval, hogy így a szülőnőkön csapódik. Hát jó lenne, hogyha lenne egy olyan hely, ahol biztonság is van, meg emberi oldalról is minden támogatás ahhoz, hogy ez egy ilyen, egyszerre lehessen egy ilyen spirituális élmény, meg egy találkozás élmény, meg szóval minden, ami így egy szülésből, meg nem csak így a testi része, vagy a biztonságnak az oldala, hanem minden, ami ezzel együtt is érkezik ilyenkor. És ami egy tökre nagy csoda.